Azért jöttünk most össze itt mindannyian, hogy a maminak a 97. születésnapját megünnepeljük, és úgy gondoltam, hogy ehhez a születésnaphoz méltó pici versikét szeretnék elmondani, és átadni a maminak a tortát. A versnek a címe nagymamámnak. Tarkarétről kanyargós út szalad be a vadonba. Ünnep van ma, ünnep van ma. A kismadár is ezt darolja. Nyári lombok hajladoznak, tarka lepkék szállnak. Mit adjak-e szép ünnepen az én nagymamámnak? Ezt a gyönyörű tortát elsuttogja halkan, amit neked nagymamám ezzel a tortával mondani akartam. Nagyon sok boldog születésnapot kívánunk. Köszönöm. Köszönjük, hogy itt vagy. Nézd meg, milyen szép! Olyan, mint a halasi csipke. Nézd meg! Úristen! De meg kéne gyújtani a jó szeretest. Igen, csodálatos! Csodálatos! Meg is eljutom, hogy Jézus Istenem! Ugye, mami elfújja a tortát, jó? Vagy a gyertek. Na most mindent, 76. Jó, az egy. Oké. Most felejtsük. Oké. Csodálatos. Hogy akarom! Beszélni szabad, csak neki a és... Mamikám, szeretnénk neked elénekelni még a boldog születésnapot, és azt szeretném, hogyha az Erika, a Tünde és az Etuka is átadná neked az ajándékot. Jó? Na, akkor... Boldog szüli napot, boldog szüli napot, boldog szüli napot, dédi, boldog szüli napot. És most átadom a szót a lányoknak is. Hát, mamikám, szóltam, mi is készítettünk neked ajándékot, hároman fogjuk átadni egy nagyon-nagyon finom tortát, és nagyon sok szeretettel készítettem. Úgyhogy nagyon-nagyon finom lesz biztos. Megható, igazán. Hol lehet? Minden. Másképp kell fel reggel a nap, s másképp jár a hó. Köszöntünk át tényleg. Mamikám, a gondolgó nőktől szeretettel. Erre gondoltunk, hogy ennek talán örülnék. Apróságra nagyon sok szeretettel lett készített. Köszönöm, hogy eljöttök. Jó. Mamikám, megpuszillak, jó? Jó. Addig ezt lerakom. Puszikállak, drágám. Boldog szépen. Ú, de szép. Jaj, de szép. Nagyon szép. Hát,